Dr. Szalai Lászlóné főgyógyszerésszel beszélgetünk arról, hogyan induljunk el az ünnepek közelettével vásárolni, és hogyan váltsuk ki gyógyszereinket. Nagyon fontos, hogy a maszk legyen megfelelő, nem elhasznált. A moshatót mossuk és vasaljuk. Ha hazamegyünk, mindenképp mossunk kezet, használjunk kézfertőtlenítőt, öltözzünk át, így védjük magunkat és családtagjainkat. Vigyázzunk arra, hogy a maszkunk megfelelő legyen, nem egy elhasznált maszk legyen, hanem megfelelő időben cseréljük, a moshatót pedig mossuk és vasaljuk. A maszk mellett az is nagyon fontos, hogy ahogy hazamegyünk, mindenképpen kezet mosunk, kézfertőtlenítőt használjunk, és akkor vegyük le a maszkot, öltözzünk át, és így védjük magunkat és a családtagjainkat is. Szervezetünket is védekező üzemmódba kell állítani. Naponta a felnőtteknek legalább 2000 NC és 3000 ND vitaminra van szüksége. Első a védekezés, de a szervezetünket is védekező üzemmódra kell állítani, és tapasztaljuk is, hogy az emberek igenis törődnek magukkal, jönnek vitaminokért, ahogy ezt a főorvosok elmondták, naponta felnőttnek legalább 2000 egység C-vitamint, és körülbelül 3000 nemzetközi egység D-vitaminra van szükség, hiszen ezek mindenképpen az immunállapotot javítják. Mindemellett nagyon fontos, hogy az étkezésünk könnyű legyen, ne legyen túl zsíros, és ne legyenek emésztési problémák, nehogy emiatt kerüljünk kórházba, vagy orvoshoz kelljen menni. Tehát a könnyű étkezést, vitamindús étkezést, hiszen itt van a körte, az alma, a magyar gyümölcsöknél nincs jobb, de már érkeznek a citrusfélék is, és árban is ezek nagyon jók. Ne zárkonzzunk be. Nem azt jelenti a maradj otthon, hogy kisebb bújjunk, hanem szép időben könnyű sétát tehetnek a nyugdíjasok egy csendes utcában, parkban, maszkban és az időjárásnak megfelelően öltözve. Nagyon fontos még, hogy ne zárkózzunk be. Nem azt jelenti, hogy maradj otthon, hogy kisebb bújjok, hanem igenis szép időben könnyű sétát a nyugdíjasok is tegyenek. Nem zsúfolt helyen, hanem egy csendes utcába, parkba, maszkba, és kellően öltözve az időjárásnak megfelelően, de igenis mozogjanak, tegyenek könnyű sétát. Lehetőleg a karácsonyi zsúfoltságot kerüljük. Igyekezzenek ne az utolsó pillanatba a karácsonyi zsúfoltság körül, vagy ha már betegek vagyunk. Fel kell készülni, minden nap be kell venni a gyógyszereink mellett, még a vitaminjainkból is, vagy a gyerekeknek a multivitaminokból. Adjunk minden nap. De még felületfertőtlenítők, kézfertőtlenítők, minden van, csak utána kell járni, és meg kell azt venni. Ha már betegek vagyunk, minden nap be kell venni a gyógyszereink mellett, még a vitaminból is. A gyermekeknek a multivitaminokat ajánljuk. Ha mégis betegek leszünk, nem kell félni, hiszen itt van egy kórház, ha súlyos betegek lennénk, de ha nem súlyos a betegség, mindenképpen legyen otthon lázcsillapító, köptető, köhögéscsillapító, amit mindig szoktunk használni, hiszen a COVID járvány is egy influenza járvány, és ugyanúgy kell a gyógyszereket használni, ugyanúgy fogunk belőle kijönni. A gyógyszerek kiváltásában nincs változás. Kiválthatja hozzátartozó is azt. Nagyon fontos, hogy a tajszámát tudjuk annak, akinek a gyógyszerét kiváltjuk, de beszéljük át, mennyi adagot ír fel az orvos. Segítsünk az idős
hozzátartozókon, segítsünk a szomszédon, ismerősökön, és nagyon fontos, hogy a tajszámát tudjuk annak, akinek a gyógyszert kiváltjuk. De beszéljük át, hogy mennyi adagot írt föl az orvos. Egy hónapra valót, vagy három hónapra valót? Nehogy az legyen, hogy mindent kér, ami az e-recepten, a felhőben van, mert nem hozhatja vissza. Tehát egyeztetni kell, mit íratott föl, hány havi gyógyszer kell, ez legyen pontosítva. Csak úgy adhatjuk ki a gyógyszert, hogyha önmagát igazolja, és hát ez az adatvédelemnek megfelelő eljárás. A járvány idején azért vannak hiánycikkek. Otthon azt is meg kell beszélni, ha az a gyógyszer nem kapható, elfogadja a helyettesítő gyógyszert a beteg, hogy ne kelljen kétszer sorban állni. Meg kell otthon azt is beszélni, hogy amennyiben az a gyógyszer nem kapható, és nem kapható másnap vagy harmadnap, tehát mi nem várunk beérkezést, akkor elfogadja-e a helyettesítő gyógyszert. Tehát számtalan ilyen kis apróságot, ami fontos ahhoz, hogy ne kelljen kétszer jönni, ne kelljen sorban állni, hiszen annyi embert fogadhatunk, ahány pénztár működik, és egymástól távol kell állnunk. Azért jön a tél, az előtérbe tulajdonképpen még 2-3 ember tud úgy állni, hogy egymástól másfél méter távolságra, de ahogy tavaly tavasszal tapasztaltuk, hogy bizony kinn az utcán állt a sor. Tehát már most gondoljon mindenki arra, hogy a rendszeresen szedett gyógyszereiből legyen otthon. A járvány alatt mindig van nyitva gyógyszertár.